Na sziasztok, ma folytatjuk a Ravencrox Bandi esetnek a felmérését, illetve el fogom mondani, hogy mi a véleményem. Ugye hát eltelt egy kis idő, pontosabban egy nap, kettő, másfél, de kell ez az idő, hogy sok dolgot azért átgondoljon az ember. És én is átgondoltam egy-két dolgot, úgyhogy ezt most közölni fogom veletek. Tehát kezdjük a videó első témájával, az pedig a benszülött bálnának a válasza erről. Na most egy-két gondolat, hogy én mit gondolok bálnáról először is. Nos, bálna, amikor volt a heti kringés, ugye, amit a Ravencrox-szal csinált, az egy elég jó sorozat volt, és egy eléggé szeretett ember volt, vállalható véleményekkel. De hogy ment az idő, és hogy figyeltem meg az ő munkásságait is, stb. Kivéve az ilyen ranton kívüli, véleménynyilvánításon kívüli tartalmon, én azt vettem észre, hogy ő egy olyan ember, akinek folyamatosan fent van egy óriási farúda picsájában, és nem tud foglalkozni a saját dolgával, tehát minden kis picsa dologra elkezd vinnyogni, mert hát ugye mozgatják a furkót a seggébe. És hát igen, itt tudnám jellemezni legjobban, tehát minden kis szarra. Ez mi sem bizonyítja jobban, mint amikor Bandival rámentek erre az egész Gaminator szponzorációra. Most oké, retardált, meg stb. Meg most felhozzák problémaként, ugye, hogy sokan meghaltak, hogy sokan eljátszották a családnak a pénzét, stb. De kérem szépen, hát ez kibaszott rőhelyes. Most az, hogy Gaminator szponzorációt csinált, jó, van Owen McKendry, én amúgy se tartom olyan kurva nagyra, jó, nagy az influencer a gyerekeknél, de ettől függetlenül most egy kurva Gaminator szponzor miatt sipolni, geci meg zenét csinálni, ami questionable minőségű volt, de figyelj, én nem judge-olok én, de hát ez is ilyen furkó probléma, tehát ilyen, és persze gondolom, hogy ebből is jött egy kis nézettség, egy kis pénz. De figyeljetek, ezek is ilyen miniatur problémákkal nem kéne feltétlenül foglalkozni. Na de hogy akkor legyünk a jelenben, beszéljünk ténylegesen a videóról. Tehát ebben a csodálatos videóban meghallgathattuk ilyen 20 éves élettörténetet, meg Bandival a barátságukat, meg az öreg Nabulátor is meg lett említve, a Nabuka. Hát igen, róla nem kéne szót említeni, amit a Voldemort, nem mond ki a nevét. Azt a srácot is, amikor még ártatlan volt, vagy az internet össze, hogy ártatlan, akkor is láttam rajta, hogy óriási homokos. Félreértés ne essék, én nem vagyok homofób, most ez így kell mondani helyes, de én azokat nevezem homokosnak, mint a Nabut. Egy homokos, retardált volt mindig is a szemembe, és egyáltalán nem lepett meg, amit csinált. Tehát viszont ebben a videóban tehát kaphatunk ilyen 20 éves előtörténetet, jó, nem, valójában Bandival ilyen, hát ugye cringebait előtt valamennyivel találkoztak, ugye? De mindegy, most nem találok valamit el jól, mindegy, mert ez nem releváns. És pont ez a videóval a legnagyobb probléma, hogy egy csomó dolog nem releváns, amit mond. Emellett igazából nincsen rá semmi, amit az emberek sokszor elfelejtenek. Én is áldozatul estem, amikor először láttam az, hogy azzal a problémával foglalkoztam, hogy Ravencrox music videóval foglalkoztam ezzel a problémával, úgy kurvára nem jutott eszembe, és szerintem sok embernek nem, hogy most honnan a faszból tudhatnánk, hogy ez igaz. És akkor is, ha erre válaszolna a Bandi, akkor most olyan alacsony részen van, hogy szinte nem is tudná properly megvédeni magát. Meg az már nem segíteni. Tehát igazából most szarral dobálóznak a büdös majmok. Tehát ez a majmok bolygója. Bandi egy majom, Bálna egy majom, Owen McKendry az ilyen gyerekeket szórakozó, ilyen bohócka. Tehát majmok bolygója van itt, emberek, a Youtube-on, a magyar Youtube-on, amúgy az egészen, de itt még inkább egy állatketrec, nagyon gáz. Tehát itt a majmok bolygóján most ő is vállalja a szerepét, Bálna, és akkor ilyen történeteket is hallottunk, hogy
hogy egy ideig nem beszéltek, és találkoztak a fókuszcsoportnak a fan meetingén, és akkor így Bandi meg akarta ölelni, és akkor ő még nem akarta, mert még nem bocsátott meg neki, mert ez nem csak egy tüske volt, meg ilyesmi, és akkor random megemlíti Radics Petit, hogy hát kijött a Radics Peti, és akkor annyira túl kiabált minket, hogy már nem is tudtuk megbeszélni. De így mintha így beleköpködnénk, hát srácok, ez is itt voltám, és akkor mondjuk csak a tényeket mondta el, és ez is lehetséges. Bár amilyen önsajnáltatást csinált, meg stb. És gondolom, én nem akartam mondani erről ezekről a magánéleti dolgokról, mert nem számít, vagy nem azt mondom, nem akartam kiteríteni. Jó, féltek, 50-50, én azt mondom, nem hiszek neki, nem is tagadom. Én azt mondom, hogy ez lebegjen a levegőbe, én nem foglalkozok ezek az információkkal, amit Bálna mond ezen a videón kívül. De, hogy mondjam, tehát kurva érdekes, Fulko mozog a seggbe, jönnek ki a hülyeségek, jó, de és akkor mindenki hirtelen kitálal, geci, meg mindenkinek hirtelen ilyen nagyon emotional dolog, ahelyett, hogy kicsit ilyen boncolósabban jönne rá. Főleg, hogy a fele emberek, akik így ezt csináltak, nem voltak barátai Bandinak, és amúgy itt is látszik a nagy paraszociális kapcsolat sok embernél. Tehát nem kéne ennyire butthurtnek lenni ezen a dolgon, hanem egyszerűen oké, nem jó videós, mert nem értek egyet vele, mert annyira ízléstelen kóprodukcióban vett részt. Nem az, hogy képzeltél jót, Bandi, őt elküldeni. Ez azoknak a dolga ilyen mélységekben megkaparni a dolgot, illetve motivációkat hallgatni, akik a barátai. Ti fogyasztók vagytok. Hogy a jó kurva életben nem értetek meg, de nem is ez a lényeg fogyasztók, hanem ti nézők vagytok. Ti nektek ebben nincs nagyon dolgotok, értitek? Tehát volume lefelé, és húzzátok ki magatokat a seggéből, légy szíves. A nézőknek mondom. Kicsit legyenek kis... Tehát ne csináljátok ezt, bassz meg. Ha szépen kérem. De szóval akkor kaptunk egy ilyen csodálatos videót, csomó rágalommal, ami igaz, nem igaz, fasz tudja. De tudjuk miért vállalta be, most mondja, hogy külső nyomás, mert most is megy a nyomás, stb. Én abban is tippelek, ez is rágalom, de hogy arra is tippelhetek, hogy azért, mert most, hogy is szokták mondani, most van a földön, most könnyű elmondani ezeket. A Szabiest válaszvideót nem is említettem meg, mert nem említésre méltó. A Szabiest válaszvideó az egy senki. És főleg azután mondja ezt az ízléstelen videóklip dolgot, miután ő megcsinálta az ukrán-orosz háborúról a videóklipjét. Hát ez ennyire volt komolyan vehető, köszönjük Szabiest, hogy megmutatkoztál, most mehet vissza az irrelevanciába, ahol a helyed, méltó helyedet elfoglalhatod. Na, akkor a következő. A Flex, ugye? Most iszok egy kicsit, hogy... A Flexet nagyon tisztelem, és a véleményé szerint is, a látásmódja szerint valószínűleg, hogyha valaha is látna engem valószínűleg nem tisztelne, tehát nem asszociálom magammal feltétlenül, de én megmondom, hogy én amúgy végtelen tisztelet. Nos, ő írt egy posztot, és akkor elmondta, hogy ugye ő is írt Bandival, de nem tud egy értékelhető választ kicsikarni belőle. Az nagyon látszik, hogy ő is nagyon sokkolva van, vagy ő sokkolva van, mert neki sokkolva, ő neki értelmes, mert hát ugye ő barátja volt Bandi. Vagy mások részéről ez annyira hiteles, na most Flex-től kurvára hiteles, őtől nagyon hiteles. És ugye beszél itt sok dologról, tehát hogy beszél arról, hogy hogy tényleg nem tudja hova tenni, hogy tényleg csalódott benne, és ami a legjobb, és amit ő is kiemel az egészből, az, hogy a válaszvideók és ez a sok dökkesejű, ő nem így fogalmaz, én fogalmazom így, a sok dökkesejű, ahogy Bandi hulláján falatozik, ezt fókuszcsoport Ádám, akit én nem teljesen bírok, de most tudom, hogy nagyjából amúgy egy normális elmélyű ember, és ő is megmondta,
Most minden féreg a földből és dökkesejű előjött, hogy freestyle-jel. És nagy, amikor nem jár semmi következménnyel, és amikor könnyű elmondani az egyértelműt, és könnyű rászarni egy hullára, és kienni a beleit, akkor kijönnek a dökkesejük mindig, és most is megtették. És pontosan ez történik, ez kurvára szánalmas, én annyit mondok, legyen az mindennek hogy is mondjam, legyen az mindennek a tanulsága. Mindenki tanuljon ebből. Minden egyes ilyen drámából lehet valamit tanulni, és minden egyes ilyen, tehát ne legyen az ember tapasztalatlan, nagyon sok minden ciklusban működik. Ha legközelebb egy ilyen történik, próbáljuk megfigyelni ezeket a dolgokat. Amúgy meg az a sok szerencsétlen a sok válasz videójával is elmehet a nagy büdös picsába. És akkor lehetne mondani, hogy én is ezt csinálom, de én valójában már a harmadik szint vagyok. Én már azokat kritizálom, akik kritizálták a helyzetet. Igazából mind a kettő szint megy a picsába. Szóval Flex, igen, Flex-el is mondta a zsáner halott, stb. Én valamilyen szinten sajnos magamra ismertem ebben. Én megpróbálok egy tisztelhető kommentari lenni, bár én nem szeretem magamat asszociálni bármilyen zsánerrel és bármilyen csoporttal. Én szeretek magam keretein belül működni, ahogy én érzem. Én nem is hívnám Sharonnak, se semminek, ez az én féle videó. Most bocsánat, hogy ilyet mondom. Kicsit nem, nagyon rölyes ezt mondani, de az én videóm, amit én akarok, amiben én beszélek. Nekem nem most akkor készítek egy rant vagy ez ide esik, meg oda esik. Ez a videózsánr és bármik, ami készül, egyedi darab. Mindegyik. És hogyha a jövőben kérdezitek, hogy miért nem rakok bele képet, stb. Azért nem rakok bele képet, kérem szépen, mert nem. Mert miért kell kép? Miért kell kép? Nem kell kép. Miért kell kép? Miért kép? Szerintem nem kéne. Szerintem kurva nem kell kép. Hallgatni kell. Ha itt ezt el kell mondani, tehát miért is van a gameplay? Emberek, itt kurvára nincs gameplay. Arcom sincs itt. Ha gameplayt akartok, akkor indítsatok el egy játékot magatoknak, vagy nézzetek egy gameplay videót. Ha pedig egy arcot akartok látni, akkor nézzetek valami kaszatibi koncertet, vagy fasz tudja, vagy ilyen kaszatibi műsorokat, és akkor nézzetek ott mosolyog, milyen jó emberi fej, ha nektek ez kell, ilyen jó kis impulzus, vagy akar Subway Surfer-özzetek közben szerintem, hát én nem fogom bevágni, mert nekem az a minimális dolog, nekem az a lényeg, hogy elmondom, amit akarok, és ezt sugárzom ki. Ennyi, ezt csinálom, értitek? Na, tehát kép az nem lesz. Na most ha fizettek érte, elő lehet fizetni. Én azt mondom nektek, figyeljetek, halljak meg, ha majd lehet fizetni, akkor 2000 forintért, 2-től 5000 forintig én esküszöm fogok berakni egy gameplayt, vagy valamit. Akár a sajátomat, ha többet fizettek, akár az arcomat, ha kurva sokat fizettek majd, de ingyen nem, mert nem muszáj. Na, srácok, akkor ha lesz még videó, főleg előre a témáról, ha fog kibontakozni, remélem most már el tudjuk temetni ezt a dolgot, és ez is csak egy tanulságos történet lesz a YouTube történelmében, hát reméljük, de akkor én itt rá is tenném a pontot a videóra, és akkor találkozunk, amikor találkozunk, emberek. Nem is, ugyanis a Long Legs című horrorfilmről lenne egy-két dolog, amit elmondanék. Úgyhogy szerintem az a következő videó a napokban lesz, jövő héten valamikor, nem tudom. Ha a Joker 2-t megnézem, akkor arról is majd. Ha lesz valamit mondani róla. Mert ezzel a fencsőt, ezzel a mérgenek. Na, de akkor csövünk.